Bravo, bravo! Üdv, kedves diákok és elbűvölő kollégáim! Ez is eljött. Az én szeretett osztályom elballagott, leérettségizett, és még egyszer utoljára részegedik egyet, hogy aztán másnap letagadhassák az énekeket és vitáikat. Véget ér a gondos hallgatás időszaka. Már nem hallgatom el többé a késéseik számát, elmondhatom puskázási technikáikat, leleplezhetem hamis tesiigazolásaikat. Ám ami ennél is fontosabb, tudom, kitüntette el az osztálynaplót, kiárulta a zöldet, kifestette össze a tesiöltözőt. Mindent láttam és elmondhatom, hogy rohadtul nem érdemlik meg az általuk elképzelt életet. Mert elrontottuk őket. Korábban még azt mondtam volna, az élet nem érdemli meg őket. Ám a szemem előtt váltak üressé, maivá. Egy olyan világban mennek, ahol már nem csak előttem nem titok a titok, és ahol már nem csak igazolás fognak hamisítani. Ügyvédek, orvosok akarnak lenni, de csak az üresség szolgái, akik ennek az ellenkezőjét hiszik, de arra is képtelenek, hogy egymásra támaszkodjanak. Mégis tovább kell menniük az úton, hiszen azt tanítottuk, hogy a csúcsra kell érniük. És én is kíváncsi vagyok, mi is ez a magaslat, ezért remélem nem veszik tolakodásnak, ha én teszem meg az első lépést a jövőbeli találkozásunkért. Az 5 éves érettségi találkozó megszervezését ezúton is magamra vállalom, és büszkén várlak majd titeket otthonomban. Most pedig bulizzatok, míg az élet valója magatok alá nem gyűr titeket.
Főztem. Kérsz? Undorító. Legalább főzőműsort néznél, ha már egész nap a tévé előtt ülsz. Laci? Dolgozik. Tehát játszik. Ő gamer. Ez a szakmája. Legalább színvonalban nem esett messze a fájától. Te leprostisztál? Az is egy szakma, de nem ezt mondtam. Te leprostisztál a családi asztalnál? Nem ezt mondtam. Te leprostisztál, és még tagadod is. Nem tagadtam. Lekurváztál! És büszkén vállalod? Istenem! Hova jutott a nevelésem? Das ist immer so viel Papierkram. Ja, leider. So, Liebes, das ist für dich. Fühlst du dich wohl? Csákány. Gumimaci reggelire Melike. Macskos, nem lehet mindenki ilyen fehérje bomba. Vannak, akik egész este egy sötét szobában szimbolikáznak, aztán reggel ide tolják az enyhén halál tekintetű fejüket. Dolgoztam. Meli, téged még sose láttalak dolgozni. Az a 3 toplistás regény nyilván magát írta meg. Hát figyelj, még nem mész egyetemre, annyit nem fognak megbecsülni. Ezért van tele az ország ilyen megélhetési pszichológusokkal, mint te. Ide jön neked is rendes munkát legyen. 24 éves vagy. Uraki, csak nem akarsz megölni a pornóból. Erotikus irodalom. Létező műfaj. De kösz, hogy a tesómra se számíthatok ebben az elcseszett világban. És kösz, hogy te is földbe döngölsz az érettségi találkozó előtt. És mégis mit nézzünk? Apa, miért vettél föl inget? Ma van az osztálytalálkozó. És fel akarsz vágni? Ki? Én? Ugyan dehogy. Akkor miért vettél fel nyakkendőt? Fiam, attól még, hogy home office-ban dolgozom, tudok elegánsan öltözni. Félsz tőlük? Gyere ide, fiam. Fiam, hallottál te már a bölcsészekről? Nem, ők a rosszak? Ők a mi nemezéseink. Óvakodj a bölcsészektől, fiam. Bosszantóak és tudálékosak. Nem ismerik a színkódokat, viszont tudnak vagy 1000 szinonimát az árnyalatokra. De mi gazdagok vagyunk. Az jó, fiam, hatásos a mérnökök ellen. De a bölcsészek mások. Könyveket esznek és tudással ébrednek. Őket nem Rolex-szel, hanem versidézettel lehet megvenni. Arany Lacinak? Kezdetnek nem rossz. De ez is csak időhúzás. Nem nyugszanak, míg a földbe nem döngölnek, hogy aztán nyálukat csorgatva kimondhassák. Ők az okosabbak. Befejezted a műsorszámot? Nem. Most tulajdonképpen az a problémád, hogy kimondtál magadról valamit, vagy
Az, hogy nem cáfoltam rá. Az a bajom, hogy azt reméltem, hogy sosem fogtok bántani azért, mert nem mentem vissza dolgozni. Családomért éltem. Aj, te nem a családodért éltél, hanem magadért. Mikor lettél ennyire rideg, kislányom? Látod, ha valaha is érdekelt volna, hogy mi van velem, és nem az apám pénze miatt élnél velünk, tudnád. Drukkolj, hogy ma életben maradjak. Hát ezt nem így terveztük. Még mindig a tegnap miatt vagy szomorú? Amiatt inkább neked kéne, fiam. De talán jobb is, hogyha nincsenek túl nagy elvárásaid. Anyukáddal mi is ilyenek voltunk hajdan. Boldogok. Terveink voltak. Antal bácsi volt az első, aki szembesített minket az élet valóságával. Azt mondta, rossz útra tértünk. Felelőtlenek vagyunk és önzők. Pedig mi csak egy családot szerettünk volna. Akkor értettem meg, hogy az idősek irigyek a fiatalságunkra. A tanárok pedig csak saját életük szerencsétlenségét élik ki a diákokon. Senki nem mutatta meg, hogy legyünk boldog felnőttek. És végül persze ők győztek. Anyukád... Hát igen. Én meg itt vagyok. Hiába a nagy ház. Hiába minden. Már semmi sem lesz olyan, mint érettségi előtt. És nekem lesz valaha? Hello, hello, Melinda. Lillám, te semmit nem változtál. Nem gondoltam volna, hogy eljössz. Úgy hallottam, mostanában nem vagy épp szociális típus. No csak, és még hallani is felőlem. Pedig az elefántcsontoronyban hírzárlat van. Azt is csiripelik, hogy munkanélküli vagy. Anyáddal élsz. Te is anyáddal élsz. Munkám van, csak az egyetemet hagytam ott. Mit dolgozol? Írok. Az is egy munka? Majd egy szebb kinevetés lesz rendes is.
Hát olyan igazán rendes, mint neked nem hiszem. Kirakat nem, csak amit élvezek. Én is élvezem. Hát persze, vonalakat húzni meg számolni. Kár, hogy te magad is egy gondosan megrendezett tervrajz lettél. Csengettél már, vagy ennyire félsz a gimis osztályfőnököttől? Nem tudsz semmit. Most érkeztem. Dehogy nem. Azt tudom, hogy 10-ben 2-est kaptál egyenletrendszerből, csak valahogy nem került bele a naplóba. Ja, te nagyon beteg vagy. Jézusom! Ki beszél itt 10-ről? Miért jegyzed meg ezeket, ember? Arról beszélek, hogy Antal bácsi egy perverz állat, és nem biztos, hogy van hozzá kedvem. Vagy az idióta, avarban megújó, izzadságszagú művészfejedhez. 3 perc. Ennyi kellett a mérnökasszonynak, hogy kibújjon a megrajzolt álcája mögül. Mi ez a cicaharsz lány? Csengettetek? Na látod, ezek miatt kéne nekünk csajoknak összefogni. Bálint, milyen jól nézel ki. Ugye, Lilla? Miért nem mentetek be? Ott a kilincs. Bálint, Istenem, annyira okos vagy. Nyilván ezt is a BTK-ból olvastad ki, de nem gondolod, hogy ennyire hülyék vagyunk. Nyilván zárva van. Gondolom kiszámoltad a valószínűségét, de ez esetben egyszer te is tévedhetsz. Antal bácsi! Mi ez a koszfészek? Ezt nézzétek, az öreg nagyon felkészült. Ezt meg kell hagyni, hogy rohadt jól rajzol. Inspiráló. Szerintem nincs itthon. Sütit? Isten őriz! És ha mérgezett? Lilla, az osztályfőnöködről beszélsz. Aki legutóbb értéktelen szarnak nevezett minket, és azt mondta, hogy nem vagyunk méltók az életre. Hát lehet, hogy egyesek esetében igaza is lett. Parancsolsz? Az mi volt? Csumi! Oh, Szandika! Hát téged a neved megelőzött. Milyen a parti? Hát nem hiszem, hogy erről fog sztorizni. A főszervezőnk lelépett, és csak romlott mérgezett tortát hagyott ránk. Ahogy megígérte. Antal bácsi. Minek ez a ruha és minka kínosan nézed benne magad? Én nem. Azért érzem kínosan magam, mert feltűnően bámul. A ruha volt rajtad elő, vagy megbámultalak? Nos, 2 dolgot tehetsz, vagy legközelebb úgy öltözöl, ahogy valóban szeretnél, vagy megerősödsz és elviseled a környezetet. Köszönöm. Komolyan gondolta? El lettünk rontva? Miért nem? Itt ülsz egy ruhában, amiben nem érzed jól magad, és kínosan ügyelsz arra, hogy nem mondj bármi eredetit. Már nem vagytok gyerekek, és az egyetlen dolog, amit megtanultatok, hogyha elrejted magad, nem bántanak. De még változhatunk. Ugyan már néz a tanáraidra. A saját harcaikra használnak titeket. Mikor beszéltek veled valaha érdek nélkül? És önnek mi az érdeke? Talán lehet, hogy én vagyok a kivétel, de nekem is megvan a magam harca a társadalommal. És mi van, ha téved? Mi van, ha kiderül, hogy ön csak egy pedofil, pszichopata tanár, aki a diákok szenvedésén örömködik? Hát, akkor valószínűleg könnyebb lett volna az az elmúlt 5 év, és az, ami ránk vár. Sziasztok, drágák! Iszonyat parabuliban vagyok, de legalább szeretem emberekkel. Van itt egy süti, amiről azt hírlik mérgezett. Antal bácsi hagyta itt nekünk, aki már évek óta holtan akar látni minket. Szerintetek merjek enni belőle? Szandika, mondd, téged valóban önszálltukból követnek az emberek? 120 000 egész pontosan. Ennyire üres lett ez a világ? Miért talán te vagy az alternatíva? Én építek, teremtek, alkotok. Iparos vagy, Lilla.
Pótolható. Mondja ezt az, aki egy sötét lyukban pornót ír? Jaj, olyan morcik vagytok. Le se tagadhatnátok, hogy ilyen antiszoc agyemberek vagytok. Szandi, mondd, hogy tud az ember agy nélkül lenni? Hát, Fura energiákat áraszt. Valami nincs rendben. Hol lehet Antal bácsi? Antal bácsi? A gyomrom összerándul ettől a rendezvénytől. Még hogy mérgezett süti. Csak az öreg Antal bácsi ütött nekünk egyet. Istenem, Sanya, a szívbajt hoztad ránk. Rossz a lelkiismereted? Már lassan 5 éve. Time can never be your trusted friend. Nem hiszem el, hogy még táncolni sem voltál hajlandó. Mi bajod van? Bálint. Nem. Én most jövök rá, hogy egyszerűen nem. Nem tudsz táncolni? Ez az. Annyira fájdalmasan férfi vagy. Buta. Büdös. Tudod, nem kezded jól ezt a feminista szerepet. Ez nem szerep. Magamra akarok összpontosítani. Nekem ezt szánta a sors. 19 éves vagy, nem szántak még sok mindent neked. Egyébként meg egyáltalán nem bűn, hogyha egy kicsit szórakozol. De melletted nem tudok. Fullasztó vagy. Eredményeket akarok, érted? Hogy aztán egyedül ez mind semmi. Istenem. Mintha nem magoltad volna át az elmúlt 2 évet. Mintha nem erre készülnél. Csak a mellébeszéléshez értesz? Tudod, elfogadom. De örülnék neki, hogyha máskor rájönnél, hogy valójában saját magadat nem tudod elviselni. Nem kéne itt lennünk, ez Antal bácsi szobája. Figyelj, ha a történtekről szeretnél beszélni... Nem. Jézusom, dehogy. Csak tudod, most ez egy kicsit sok volt nekem. Erre nézd, mit találok. Én nem látok ebben semmi kivetnivalót. A diákjai voltunk. Hogyha ennyire hiányzunk neki, akkor hol a francban van? Biztos elfelejtett valamit. És a gyertyák? Olyan, mintha ő már elbúcsúzott volna tőlünk. 5 évvel ezelőtt így is tett. És hát már nekem is el kellett volna felejtenem téged. Figyelj, nem csak az zavar, hogy már rohadtul nem hasonlítasz ezekre a képekre. Azelőtt sohasem. Egyszer nem mondta nekünk, hogy rossz útra térnénk. Talán csak azt akarta, hogy elhiggyük neki. Vagy ő az, akit kitaszított a társadalom, és ezért ezt a hülye, idióta játékot játsza velünk, hogy aztán mi is megbolonduljunk. Szóval akkor nem fogunk beszélni? Eddig is azt csináltuk, te idióta. Szóval, most egy telekommunikációs cégnél vagyok, szoftverfejlesztő. Aztán, ez felelősségteljesen hangzik. És nem vágytál soha vissza a valóságba?
Mármint, hogy én is drogosok megtolvajok ügyvédje legyek? Ez körülvesz, baszki. Ez a baj a humanosokkal. Egyszerűen képtelenek kézzelfogható dolgokat teremteni, csak a múlt tudását lefegyelik. Pedig milyen jó is egész nap egy sajtcetlén számolni egy sötét szobában. Én írok. Jelenleg erotikus irodalommal foglalkozom. Ó, és ezzel valamiféle hiányosságot pótolsz? Nem köszi, elég gazdag ilyen téren az életem. Ilyen téren. Az valóban igaz, hogy ti művészek, hogy is mondjam, illetlen huncutságokban vesztek részt? Először vagy masszív bajos lillám. De nem, teljességgel hetero vagyok. Az jó. Mármint, hogy tök jó. Ez is. Baszki. Na mindegy, hát nekem még pár év egyetem, és hát végre ügyész leszek. Azért az élőbeszédet még gyakorold, nem elég ez a sok paragrafus a fejedben. Srácok, eltértünk az eredeti témától, szóval én elsősorban termék- és szépséginfluencer vagyok. Bravo! Valakinek ehhez bármi kérdése? Nekem van. Hogy lehet, hogy még így is értékesebb vagy, mint Lilla? Úgy, hogy legalább valamennyire a valóban mozog. András! András? András? Hihetetlen, hogy egy influencer jobban ismeri a fertőt, mint mi magunk. Ő maga a fertő. Na, gyerekek, jelentem. Antal bácsi frissített mása megérkezett. Füstállatos? Vállalkozó. De kit érdekel? Képzeljétek, a minap egy idős hölgyel volt egy érdekes beszélgetésem. Valóban. Magam is rájöttem, hogy mi sem vagyunk egy hangyányit se jobbak azoknál, akik a mi jövőnket ellopták. És ebbe a társadalomnak nevezett présgébe benyomtak. A saját mocskunkban fürdünk. És azzal köpjük szembe önmagunk, hogy valakinek hazudjuk magunk. Valakinek? Igazán nem szeretném megsérteni az imidzset, de mind jól emlékszünk az utolsó találkozásunkra Evelynnel. Az csupán nagyon fiatal voltam. Baj van? Csak hallgattam Antal bá beszédét, és végignéztem itt a tömegen. Talán még nekünk is önfeledten táncolnunk kéne. Táncolhatunk is. De már nem sokáig. Dehogy nem. A közös életünk nagyobb buli lesz, mint eddig bármi. Egy örökhöz kötött élet. A felelősség terhe alatt. Most viccelsz, ugye? A gyermekünket hordom a szívem alatt. Aminek örülök is, csak egyszer vagyunk fiatalok. Mondhattad volna hamarabb is, hogy nem állsz készen. Kicsim, nem ez. Nincsen semmink. Mégis mit tanulna ez a gyerek? Szeretetet. Vagy legalábbis eddig azt hittem. Tudod, András, eddig azt hittem, ti vagytok a kivétel. De mostanra pont a szabály lettetek. Komoly, bazd meg! Egy pillanatra sem tud leállni! Az a lány szeret téged. Nézz körbe, fiam. Látsz itt bármi értékesebbet ebben a társaságban?
Antal bácsinak igaza volt. De erre túl késő jöttem rá. Megérett a kérdés. Sütit? Ég veletek. Már mész is? Már rég el kellett volna mennem. Azért idén még egy szigetet beadunk. Kár, hogy utána kajára se lesz pénzed. Még 4 év ebben a rendszerben, és neked se lesz. Minden úgy történik, ahogy az Úr elrendelte. Ezt a dumát cseszed. Engedd már meg, hogy a kis puttony keresztapja legyek majd. Még mindig szürreális. Biztos átgondoltátok ezt? Nem tudom. De nézz oda. Az ő boldogsága a legfontosabb. Hallanád, ahogy a gyerekről beszél? Valóságos áldás. Ez a vallásos szarság fog titeket egyszerre sírba vinni. Ha megéljük a boldog agkort, az csak is a vallásos szarságnak lesz köszönhető. Ha nincs isteni kegyelem, mind retteghetünk a külvilágtól. Elnyugodtál, fiam? Én sajnálom az előbbit. Ugyan, a pofámba ordítottad a valóságot. Előfordul. Miről beszéltetek? A munka, a vallás, meg a Szigetfesztivál. Mindközül a harmadik a legfontosabb. Az előbbi 2 megvolt, de egy jó korda koncert legalább feletteti. Nem kéne ezt mondania. Úgy, hogy én tanári pályára készülök, Andrisból meg mindjárt apuka lesz. Nos, akkor gratulálok, fiúk. Pár év és egy intézményben láthatják, hogy cseszték el az életük. De fő, hogy az Istened elégedetten csámcsokatja a szotyolát. Azért önnek se ártana a hittanait lapozgatni, Antal bácsi. Hát, ha megnyugvást találna. 5 év múlva meglátjuk, megnyugvást találtál-e. Te pedig, ha még mindig a tanárni fogsz tanulni, kapsz tőlem egy doboz süteményt. Ez most komoly? Egész este úgy járkál körbe, mint egy kibaszott kopogó szellem, és mindenkinek az orra alá huhog. Az a durva, kedvesem, hogy én csak azt mondom, amiket tőletek hallottam az elmúlt években. Tudjátok, azokban az időkben, amikor még volt gondolatotok. És nem egy 120 000-es fesztiváljegy jelentette az egyetlen örömforrás. Mégis kik lesztek, ha mindezt egyszer már nem tudják megfizetni a szüleitek? Szuper! Már csak mi maradtunk. Még visszajöhet. De nem fog, már régen leterítette a süti. Nem baj, legalább lesz elég tanunk a tárgyalásra. Megnyugtató, lehet, hogy mind meghalunk, de legalább felgöngyölítheted az ügyet. Ami szeretett Melindánk pedig megírhatja. Várunk még valakit? Anya jesszus, tedd le azt a szart, ez nem egy egyszerű számítógépes vírus. Átjutott a tűzfalon? Mi? Tűz van? Istenem, amúgy nem hiszem. A többiek vagy még nálunk is jobban utálták Antal bácsit, vagy valóra vált a jósata. Igen, ott van például Emil. Hallottátok, hogy takker lett? Ne basz! Csóri akkor már régén elhalt. Még szerencsé, hogy minket nem fenyeget hasonló, leszámítva Melindát. Magam se tudtam volna nehezebb sorsot írni neki, pedig nagyon jól emlékszem, kivel üzletelt. Hihetetlen. Itt ez a sok pénzes pojáca, és mégiscsak a takkernek jutott eszébe, hogy hozzon bármit is. Amúgy csak úgy mellékesen megjegyezném, hogy nekem legalább van munkám. Van ebben a teremben bárki olyan is, aki nem az anyján élősködik? Előbb láttam egyet elmenni. Most már legalább értem miért. Boldog 5 éveset, srác. Spáros. Emil, te jöttél vissza? Persze, miután jól elijesztettétek. Na most lett rohadtul elegem.
Fasza, itt ragadtam ebben a dohos házban, ráadásul veletek. Elmondanád, mi egész nap a bajod? Például te, Szandika. Az, hogy vissza kellett jönnöm oda, amit már rég elfeledtem. És akiket elfeledtél? Jaj, Bálint, ne szívd merre. Igen, elfelejtettelek, mivel utálom, hogyha valakinek mindenre van egy idézete. Bölcsész. Az a bajotok, hogy én sokkal olvasottabb vagyok, mint ti. Az is a bajuk, hogy én meg nem. Tudjátok, nem ártana hozzájárulni a fejlődéshez. Rád nézve pont ezt látom. Hány éves is ez az ing? Az informatika a jövő. Nekünk nem lenne az a szar, amit te egész te buzulsz. És ha nem gondolnák a kockák, hogy még tartalommal is meg tudják tölteni, akkor talán még jobban is fejlődhetnénk. Bravo, bravo. Antal bácsi mikor érkezett? Itt voltam végig, Bálint. Hallgattalak titeket. Veletek sírtam és nevettem. Az árnyék. Pont mint gyerekkorunkban. Pont úgy, de már nem vagytok gyerekek. Már nem emlékeztet semmi azokra, akik 10 évvel ezelőtt a gólyavaton voltatok. Kösz szépen, kijölte belőlünk. Itt ültem végig a sorokba, de egyiktek sem vett észre. El voltatok foglalva azzal, hogy a szaros cipőteket a másik arcába töröljétek. Ez nem egy átkozott csatatér, ez az élet. Amiben igen, vannak informatikusok, írók, mérnökök. Mert mind elpusztulnánk, ha nem lennének. Meg mindenkire szükség van, és nem egymást kéne legyőznötök. Persze, mi nem erre készítettünk fel titeket. Jelentem felétetek a csúcsra. Remélem szép a kilátás. Tudjátok, én már nem vagyok ott. Velem is jöhettek, vagy megpróbálhatjátok másképp is csinálni. Nincs harmadik. Sütit?
First, you disown me. Second chances will not be free. And third, you better find your breath. If you reach for me, I won't be Talán lesz még esélyünk szépíteni. Szépíteni a maruhányáson? Örökké bennünk él, amit ezzel a világgal tettünk. Mikor tudtam meg, hogy a társadalom bukni fog? Valahogy mindig éreztem. Amikor minden mondat végén ott volt a de. Amikor az iskolában már nem érkeztek gyerekek, de végleg a ti történeteteknél ismertem fel. Amikor Evelyn... Nem. Amikor összejöttetek. Akkor jelent meg nekem először. Micsoda? A társadalmunk nélküli világ. Van világ a társadalmunk után? Világ a mi társadalmunk nélkül örök. A társadalom világ nélkül? Nos, azt te is tudod. Úgy tűnik, rengeteg időnk lesz. Elmeséled a ti történetetek? Ő is, meg a többiek is nagyon kíváncsiak rá. Mit szívtál, öreg? Kikről beszélsz? Mert ő mindenkinek másik alakban jelenik meg. Oly sokáig kerested, de hát erről miért nem te mesélsz? Várjon. Azt akarja mondani, hogy ez Isten országa. Majd rájössz a nevére. Sokáig leszünk itt. Mondhatni örökké. Mert elbuktunk, és ő így rendelte el.